Hellóztok! Sziasztok! Sziasztok gyerekek, képzelem még egy horror játékot. Igen, Antikával. Igen, ugye nagyon régen csináltuk ezt, Ja, és akkor visszatértünk. itt vagyunk. Skacok. Itt van Antika. És gyerekek, Sponyabob. visszatértünk, és Jó itt van a befejezd. vakáció. Igen, nyájszünet van. És lesz sok videóika. Igen. De jó hely van. Köszönöm szépen. De, mint egy rendőr. Igen. Bácsi sem. Bácsi vagy. Kösz szépen. Úgy de szép felességül leszem. Ünnepség. No, szóval nézzünk körül. Antika. Most mit kell csinálni? Nem tudom. Más ízébe, mit tudjon, autóba kell venni. Kány tudok. Hogy te csúszta magába. Meg Várj, jó tak hangulat. Gyere már. Hova Ide kell van? jönnöm. Hova? Sponyaba. Na, Bocs, egy új hívott olyan színet. Gyere már. megyek utána. Nem ide kell jönni? De ez meg idegesíteni, te. Nem. Ezt nem értem. Mit kell csinálni? Ajtóba be kell menni. Ajtóba. De nem lehet hallani, hogy ott van egy. De most hol mentél? De Ja, ott vagy. nem ide kell Te kell bemenni. bemenni? Nem. Akkor találgatni kell, meg be kell belemenni, vagy... Még nem Nem engedik. tudom. Igazából... Nekem íz is. Nem engedett. Hogy amba fejezeste ízét, te. Mit? Azt te. Ja. Ide kell, Antika. Jó, nekem meg nem engedik. Nem a... Most De- kezd már újra gyorsan. Fú, most... Elrontottuk. Nem, bent vagyok, arra megvárlak. Jó, van, megint úgy vagyok. Melyikben mentél be? Van ebben jó. Lampa, apa. Várlak. Nem, itt vagy, itt vagy. Mit fél? Ez kemény volt. Gyerekek. Itt Most egy nem ajtó, gyerte. Gyere ide, itt egy ajtó. Oké, nincsen kalapácsunk. Lassítő volt. Most... ott van fent egy ajtó. Neked miért van ott az? Mi? Meg az a... Írva? Nem tudom. Ez van kiírva, ez nem lesz. De... Egyébként Én kimentem vissza. Nem tudom, mit kell most csinálni. Különleges ez a játék, igaz? És ez... Meg vagyok. Hol vagy? Meg vagyok. Látsz engem? Jöjj, utána nézd. Spanyolok. Sehol nem lehet menni. Ezt nem értem. Ha nem védtünk végig egy izét. De hogy azért... Szóval, amit végigviszel, annál többet tudsz elnézni. Tényleg nem mondod. De És ide se enged. azt mondom, csak azt kell. Hanem bejöttem volna. Az ugyanaz? Szerintem nem. Nem, ez a játék. Beindult. Aha. Beindult az élet. Jó, nekem eltűnt az izé ma. Értem.
Boldog. Nézd, ma iPhone titkos van. Jó, nem kell elolvasnom. Még a léba. Fú, de vélem. Ez mi? Fullad. Miért fulladtam be? Itt a ilyen. Utána lesz, akkor valami jobban valami lesz. Veled is. Gyere.